Sziasztok! Üdvözlök mindenkit az Angolra hangolva.com csatornáján. Engem Lénár Tündének hívnak, és a mai részben egy teljesen új sorozatba kezdünk. Azt a címet adtam az új sorozatunknak, hogy gyakori hibák angolul. Common mistakes. De mielőtt belekezdenénk, az első és a legfontosabb dolog, hogy szeretném, hogy tudatosítsd magadban azt, hogy a hibák teljesen normális részei a nyelvtanulásnak. Ahogy a sikerhez sincsen teljesen egyenes út, úgy a sikeres nyelvtudáshoz sincsen egyenes út. Tehát gyakorlatilag fogsz akadályokba ütközni, nehézségekbe, fogsz hibákat elkövetni, ezért fontos, hogy fogadd el a hibákat, jó? Ez az első része ennek a folyamatnak. A második viszont, amikor már rájössz arra, hogy vannak ismétlődő hibáid, amik újra és újra visszatérnek a nyelvhasználatodban, akkor kezd el azokat tudatosítani magadban, és tanulj belőlük. Így tudsz ugyanis szintről szintre, lépésről lépésre fejlődni. Jó? Tehát a hibákat elfogadjuk, mindig kiértékeljük, és utána tudatosítva elkezdjük őket, mint egy gyomnövény kiirtani a nyelvhasználatunkba. Jó? Így állj mindig a hibákhoz. Na nézzük akkor a mai gyakori hibákat, ezeket elsősorban nyelvhasználóktól gyűjtöttem, hiszen ezek mind-mind olyan típus hibák lesznek, amit nagyon sokan elkövetnek valamiért. Jó? Nézzük az elsőt. Először megmutatom neked, hogy mi az, ami mondjuk rossz a mondatban, tehát szövegkörnyezettel hoztam neked ezeket a tipikus hibákat, és utána megmutatom a jó mintát is, jó? Hogy lásd. Nagyon sokan úgy mondják, hogyha például azt akarják kifejezni, hogy közel lakok a bolthoz, hogy I live near to the shop. Na, észreveszed-e, hogy mi a hiba a mondatban? Megmutatom. Tehát a near, magyarul úgy mondom, hogy közel valamihez, és emiatt sokan a tut is berakják, de a near, az már eleve azt jelenti, hogy közel valamihez. Tehát nem kell oda az a to szócska, így fogod helyesen mondani. I live near the shop. Oké? Okay? Mellesleg mondhatod azt is, hogy I live close to the shop, ami ugyanazt fejezi ki, hogy közel valamihez, viszont a close szóval már kell a to is. A nearrel nem kell. A második típus hiba, amit hoztam, nézd a mondatot. My 8 years old son likes football. No, mi a hiba a mondatban? Valami furcsaság van itt is. Valójában az 8 years old szókapcsolattal van a gond, ugyanis amikor azt akarod mondani, hogy a 8 éves fiam, az 5 éves terv, a 6 éves ház, stb., akkor a sövetűt nem kell kirakd, mert itt gyakorlatilag jelzőként funkcionál az, hogy 8 éves, 6 éves, 10 éves, stb. Tehát úgy lesz helyesen, hogy my 8-year-old son likes football. Tehát amikor nem azt mondod, hogy my son is 8 years old, pont, a fiam 8 éves, hanem a 8 éves fiam, ne rakj ki a sövetűt. Ez nem csak a 8 évesre vonatkozik, hanem minden hasonló típusra, tehát my 10-year-old business, the 2-year-old car, és így tovább. Jó? Nézzük a harmadikat, ez is szintén nagyon gyakori. Remélem, te nem használod így, de nézd csak, sokan így mondják, ha valamit nagyon szeretnek, hogy I very like eating, például. Nagyon szeretek enni. Na mi a gond ezzel a mondattal szerinted? Mutatom akkor. Tehát, hogyha igéd van a mondatba, akkor nem mondom azt, hogy nagyon szeretem így, hogy I very like, hanem vagy azt mondod, hogy I really like eating, tehát igék elé csak a really szót teheted be, vagy B opció, hogy a very much szókapcsolatot a mondat végére rakod. I like eating very much. Jó? Erre figyelj, tehát nincs olyan, hogy very like. Olyan van, hogy very nice, very good, tehát melléknévvel együtt működik a very, de igékkel nem működik. Na, menjünk tovább. A negyedik, az egy picit komplexebb példa lesz, ezt inkább már haladóbb nyelvtanulók szokták elkövetni ezt a hibát. Mutatom a mintát. I don't know how I could do it. Na, feltűnik-e a gond neked? Ugye azt akarjuk itt mondani, hogy nem tudom, hogy tudnám ezt megcsinálni. Valójában a gond az az, hogy
ez egy összetett mondat, amit kijelentéssel indítottunk, pontosabban tagadással, és utána teszel egy kérdést, hogy hogy csináljam ezt meg, amikor viszont nem szabad az angolban fordított szórendet használni, hiszen egy összetett mondatban használod, és már kijelentéssel indítottál. Így lesz helyes. I don't know how I could do it. I don't know how I could do it. Nem tudom, hogy tudnám ezt megcsinálni, megtenni. Tehát még egyszer, hogyha összetett mondatban, a második tagmondatban akarsz egy kérdést berakni, mindig egyenes szórendet használj. Mutatok egy másik példát, de most már a helyes példát. She asked me where I lived. Megkérdezte tőlem, hogy hol lakom. Így fogod mondani, és nem fordított szórendbe. És nézzük az ötödik példát mára. Mutatom a mintát. Például sokan mondják ezt így, hogy I want to take part of the competition. Nos, itt valójában a vonzattal van gond. Take part of, itt van a gond. Az of, az nem lesz jó, hiszen az angolban vannak úgynevezett vonzatos igék, prepositional verbs, amiket csak is kizárólag bizonyos prepozíciókkal, azaz előjáró szavakkal használhatjuk. A to take part-nak az in a vonzata, így lesz helyes a mondatod. I want to take part in the competition. Jó? Take part in lesz a megfelelő igénk a részt venni valamire. Nos, ezeket a mondatokat hoztam neked mára, remélem, hogy tetszettek, és remélem, hogy tanultál belőle valami újat. A következő részben folytatjuk innen, addig is ne felejtsd el gyakorlatba ültetni a jó mintákat, gyurmázz velük, alkoss hasonló mondatokat, akár úgy, hogy kicserélsz egy-egy szót egy másik szóra, hogy a saját életedhez kösd őket. Köszönöm a figyelmedet, szia!